A 6-os is megvan. 7-es számú akadály következik, ez is hibátlan, irány a 8-as. Gyerünk, Viktória, gyerünk! Szép eredményt szeretnék látni. Viktória mind a kettő, felvezetőnk és lovasunk is. És megvan a 8-as is hibátlanul, most már csak a célegyenes következik. Azért türelmesen ügetget. Viktória is mellette, Viktória is rajta. És egy nagy tapsot kérnék szépen. 2 perc, 17 másodperc és 31 század másodperc alatt teljesítette az időt. És azaz a pályán. Gratulálunk a versenyzőnek. Pályára szólítanám Deák Anabel, 7 éves versenyzőt. Állj egy pillanatra! Kérnék szépen egy köszönést a versenybíróságnak. Köszönjük, és start! Az óra elindul, felkészül Sánta Evelyn. Kalocsai versenyzőt látunk Ibi nyergében a Hajnal lovasiskolától. Anabel 7 esztendős. Ibit már a versenyzők jól ismerik. Elég sok versenyt megnyert már, és jó helyezéseket is ért el. Ibi tud gyorsabban is szaladni. Én ezt tudom, láttam már sokkal gyorsabban is Ibi. Tempót kérünk szépen, tempót, hát lassú a felvezetőnk. A 7-esen is túl vagyunk, irány a 8-as fordító akadály, ami igen lassító akadály, nagyon óvatosan, ügyesen kell megoldani ahhoz, hogy mind a 3 bója sértetlenül megmaradjon. És siker, jön a célegyenes. Hadd lássuk a célegyenest, melyen tempóval közelítik meg. És most megállt az óra. 2 perc, 13 másodperc és 66 század.